videóban újra bemutatom a szerver, azaz, hogy első videóm lesz. Elkezdem a chest bemutatásával, aztán a szigetekkel. Itt van az első szigetünk, ez egy kis indiános, a Balázs nagyon kedves, az a szerver tulaj, itt is van. Itt van a 10 percenként leírhatom magyar chest. Kapunk belőle cuccokat, 5 aranyat, 21 aranyrögöt és 1 aranytömböt. Ez az egyik sziget, menjünk a másikhoz. Az egy ilyen homokos, van rajta egy piramis, és szerintem ez is tök jó sziget. Itt van benne egy jelző, szerintem menő. Itt van rajta. Lehet rajta játszani mászókat, nagyon lehet rajta örölni. Itt fel lehet menni, és itt van ugyanúgy egy 10 perces chat. 10 percek lehívható, 2 aranyrút, 40 aranytömb, és most megyünk a következő szigethez, ez is nagyon jó, mert a sziget. Kaptunk ilyen feliratot, hogy Trevon MT, Trevon MT. Itt ennél a sziget tartottam még, ez is jó sziget, nagyon menő lesz ez is. Szerintem ez is jó. Itt ragologja elnézést. Itt van ez is csak a sziget, egy ülő lehet, itt van ülő, lehet enchantolni. Itt van 10 percenként lehívható láda. Ugyanúgy az belőle, nem tudom mennyi aranyrögöt, és nem tudom mennyi zat. De nem baj, tök jó pénzére lehet adni. Itt van a gombasziget. Ez a gombasziget. Minden a szigeten van eldugva egy nagyon jó csepp. Ez is 10 percenként van. Itt is kapsz aranyrögöt, aranyrudat és aranytömböt. Ha innen elmész, azt higgyuzzátok, itt a sziget. Sziget. De megyünk. Naponta egy nether csillag. Minden nap lehívhatsz nether csillag ebből a ládából, minden nap kapsz egy nether csillagot, csak aranytömböket. Itt a következő szigetet. Ez a következő sziget a gyapjú. Nyalóka, ide van írva, hogy nyald meg finom. Itt van ugyanúgy 10 percenként egy chest, kinyitod, ugyanúgy van benne jó cucc, aranyrög is. Azt mondjuk, fel lehet jumpolni a nyalóka tetejére is. És a nyalóka tetején új chest. Van itt még 2 chest. Ebből is nagyon jó cuccokat kapunk 10 percenként. Szerintem tök jó szerverrel, nekem nagyon tetszik. A tulajdonos is kedves, a Balázs bármit megadom, hogy kérsz tőle, hogy a gyermek. Megyünk tovább a következő szigetünkre. Itt egy nagyon pici sziget, ez is tök jó szerintem. 10 percenként lehívható chest, aranyrög, igen, és aranyrúd. Hátrunk erre a szigetre, az építész építette ezt a házat, fel is vettük már őt, és Balázs felvettem, majd skyrangú vagyok. Ez a sziget is nagyon menő. Lehet, hogy ki se egyezni, majd a végén bemutatom az egyébként. Itt is van 10 percet még. Chest, mint a többi, ugyanúgy ciccok vannak, aranyrög, aranyrúd. Ez a sziget ennyi. Itt a következő sziget, ami nagyon-nagyon cool. Itt lehet egyvégezni, istáló van, oda benne lehet egyvégezni. Itt van egy kis felsőtállóhely halkan. Másik házban is ugyanez van. Néhány mindig fel szoktak jönni ilyeszkodni. Ott van egy alapból 10 perces test, ugye, ugyanezeket a jó adja.
Hát, és ugye a szigetekből ennyi. Hopp, kifelejtettem a csettet. Le kell menni a víz alatt, felé barlang, és itt van naponta, érdemes ugye, Nether csillag, látjátok? Ezt kapjátok. A Nether csillag. Ez van a másik chestben is, amit mutattam nektek, még elején. Ugyanaz a cucc van benne, csak ez már más helyen van, ugye? Itt is jól lehet egyezni, csak Oké, itt vagyunk a spawnon. A spawnot is bemutatjuk nektek. Itt lehet enchantolni, mondjuk, várjál. Itt lehet 3000 zsírt enchantot aranyalmát, itt lehet 300 zsírt, 3000 zsírt, 300 zsírt egy aranyalmát lehet kapni, 300 zsírt, 16 darab 3000 zsírt megint csak 32 darab XP poti, 2000 zsír egy erőpoti, ivós erő 2, és 1500-ért egy darab erő gyorság 2 poti, ivós ugyanúgy, meg egy darab 500-ért Ender Pearl. Szerintem ez tök megéri, ugye pénzt könnyű szerezni, mondjuk itt van, hogy pénzgép 1 perc 60 zsér megéri. Át kell sétálni nyomólapon, itt vagy, mutatjuk, hogy hány percig voltál a szerveren, rákattintasz valamelyik gombra, és megkapod a cuccot. 60 zsírt kapsz percenként. Itt lehet eladni, amiket mutattam nektek, hogy aranyrög, hogyha kevesebb van, mint 32, akkor itt lehet eladni egy zsírrel. 10 forintért, itt a 32-t el lehet adni 320 zsírért. Itt van még maradt egy, így ezt már nem bírom eladni. De átbírom adni. Itt maradt az egy, azt már itt nem bírom eladni. És erre rájövök, akkor 10 zsírt kaptam egy darabért. Akkor itt van, ugye egy darab 10 zsír és 32 darab 120 zsír. Ezt a Balázs országnál leteleportál minket a spórra, és kiosztál a csontsport, ezt már rájöttünk, egy darab 5 zsír, és hogyha 64-et akarsz eladni, akkor ez 320 zsír ugyanúgy. Egy darab ilyen aranyrúd 100 zsírt kapsz érte. Ez is jó. Bocsánat, a időhúzásét azt adni, mert kell, adom. Itt van ugyanúgy 1000 forintért 6 darabot eladok 6000 zsírt, ugye? Egy darabot 1000-ért eladok. És itt van Nethertár, ami nagyon fontos, 2 helyről tudsz kapni naponta, 10 000 zsírt kapsz egy darabért. És hát akkor most bemutatnám nektek a legjobb 1v1-es helyeket, mondjuk itt van az 1. Itt van az 1, itt bent nagyon jól lehet PvP-zni. Jó, 1v1 van. Itt is tudja az 1v1, ugye ott már lent jártam, ott is nagyon menő. Ugye bár az admin nagyon kedves, a tulaj nagyon kedves, bármit tudod, amit szeretnél, de nem mindig. Itt is jó az 1v1, az olyan szorító, de ez is nagyon jó. És ha mondjuk úgy akartok 1v1-ezni, hogy szabadabb hely, mondjuk az itt lehet bent. Ez is nagyon menő hely, tök szép. Itt lehet még 1v1-ezni kint, itt nem ajánlok nagyon. De annyit akarok még mondani, hogy a szerver IP-je majd a leírásban, ez a kicsit hely itt is jó 1v1-nek majd. Hoppa. Ez is jó majd 1v1-nek, azaz, hogy jó 1v1-nek majd. Jó 1v1-nek. A Gomba-szigeten nem annyira szoktak 1v1-ezni, tehát itt is nagyon sokat szoktak kilelgetni.
Itt van ugyanúgy egy PvP-s hely, hogyha a Balázs megkéritek, akkor csinál nektek 1v1-et. Úgy érte, hogy megcsinálja, hogy 1v1-ezetek, ráteleportáltatok a szigetre, hogy is így mondani. A forró meg annyit elfelejtettem bemutatni, hogyha lehet állítani az időt. Igen. Ha itt lemegyünk, akkor itt is van az enchantoló, ez több is hely. A falusokra rákapintasz, akkor itt már is tudsz enchantolni. Nem enchantolni, bocsánat, hanem indul. És ennyi is lenne majd a videó, ha akarjátok, akkor a végére berakjuk a kis fülelgetést, ami nem biztos. Tehát ennyi lenne ez a videó. Akkor megkérem a Balást, és kívánsz engem, hogy nagyon-nagyon. Te is várod az éjszakát, ahogy én. Te is érzed az érzést, amit én. Hogyha addig egy picit mennénk PvP-zni, nem megyünk így szoktuk kiaszkodni néha, hogy a fiának. Lövöldözök téged, nem annyira ajánlom. Ő adja. És mindketten csak arról álmodunk, hogy elfelejtjük a nagy világot már. És csak a számít, megkaptuk a jó cuccokat. Van meg. Elfelejtjük a nagy világot már. És csak a számít, ami reált vár. Itt van, hogy élesség 5. Itt van a kard, ugye megnyomjuk, és már is le van enchantolva egy él 5-ös kardunk. Itt van, de jól levágtuk erre. Itt van az mondjuk, hogy tör 3. Ugye rákattintunk a táblára, és megkapjuk az enchantot. Ugyanaz az űrnál lesz, ugyanez. Itt is megkapjuk ugye tör 3. Itt van az, hogy védni. Az a setnél lesz, jó. Meg tudod full védni rá. Settelet enchantni. Itt van az, hogy szikra 2. Megint csak a kardra, jó. Itt van az, hogy erő 5. Íra jó, vagy nem. Íra jó, így itt van az, hogy súlyt 5 kardra. Ugyanúgy a kardunkra. És most van egy full kis kardunk éppen. És itt van az, hogy tüskét 3. Full V4-es szert megint. És ezek a táblák ezt tudják megcsinálni. Full V4 tüskét 3, tör 3 súlyt 4, élő szikra 2, tör 3 erő, véd 4, véd 4 és véd 4. Ennyi lenne ez. Beszerettem volna ezt mutatni, hogy ezeket az enchantokat kapjátok. Hát körülbelül ennyi lenne ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Hát, és hogyha megkérdezni a Balást, akkor elköszönöm tényleg, nem? Na, sziasztok! Szerintem a Titi ennyi is lett volna. Vagy inkább bevettünk egy kis PvP-t a végére. Megkértem, hogy csopolja a Fly-ot, meg a Godomot. A bulinak vége, eljött az éjjel, én hittem a szavakban. A haverok szépen eltűntek régen, egyedül maradtam. Csak megyek az úton, hazafelé, csillagfény kísér. Hosszú az út még előttem, de egyszer véget ér. Elnézést, szerintem ide rakok egy picit vágást. Bocsánat.
Bocsánat, a vágásért elloptam azokat a kutumat. Beírom azt per száj. Kell így rak. Reagon. És kárangú vagyok, ezért tudok ennyit most lehívni, már elnézést. Nem úgy tudom, mondjuk, hogy fővépezünk, most picit laggolok, úgyhogy lehet, hogy béna leszek, bocsánat. Mi is megyünk, ahol van gyerek legalább. És a videóbe, ha akarjátok, hogy visszakérem a Balázsról a pénzemet, nézzétek meg, hogy mennyire kedves. Még készülünk melyik el a 200k, hogy meglegyen. 117 000. Megint szünet jön, bocsánat, komolyan, nem direkt akartam. És lennék, bocsánat, megint a vágásért, nem direkt volt. 17 000. Ez a 17 000, ez mennyit tett? Plusz mennyit is kell mondani? Plusz 190. Még egyszer töltsd a poharamat, nem akkor szóljon a zene. Mulasson velem, aki él. Még egyszer töltsd a poharamat, tele, ha pedig boldog újra él. Na, akkor most kimegyünk nézni. Oda, az ugyanúgy killer, de jó volt. Még egyszer töltsd a poharamat, tele, ha pedig boldog újra él. Ma este hadd szóljon a zene, mulasson velem, aki él. Még egyszer töltsd a poharamat, tele, ha pedig boldog újra él. PvP-zni valamelyik szigetre, mondjuk oda, ott pont is van egy gyerek, és nagyon nagy örömben ő most meg fog hallgatni, ha bár nem csak én Fortnite-on. Ez a csecskepillanat. De utána. Na jó. Szerintem akkor PvP-t egy picit hanyagolom, mert ez nem fog menni. Szeretem a jó bort, meg a vidám zenét. Néha sírok, néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Mi a határ? 30 volt. Néha vigadok, hát Istenem, én magyar vagyok. Amikor megszólal egy vidám harmonika hang, nem bírok a szívemmel, mert mulatni akar. Most nem fogjuk szerintem hogy magyar vagyok. Muszáj, mert elment. Ez direkt olyan, hogy magyar vagyok.
tetején legyenek. Tőlem elvenni a boldogságot nagyon Na hát akkor szerintem a videó ennyi is lett volna. Sziasztok! Én Boxer11 voltam, Balázs szerverén. Az IP majd a leírásban lesz. Sziasztok!